Szerintem minden normális embert érdekel, hogy milyen jövő vár ránk, hogy az emberiség milyen irányba halad, de hát az a helyzet, hogy baromira lesújtó hírek vannak, tulajdonképpen nincs jövőnk, hogyha így mennek tovább a dolgok, ahogy most. Viszont baromi rossz hozzáállása van az embereknek, a többség azt gondolja, hogy hát akkor már úgyis mindegy, akkor csináljunk mindent úgy, ahogy eddig, sőt, a fiatalokra nagyon jellemző, ahogy én is, amikor fiatal voltam, rám is jellemző volt, hogy akkor carpe diem, élj a mának, és akkor ráadásul ezek miatt meg aztán fokozottan szarjunk bele mindenbe, úgy sincs jövőnk, akkor élvezzük ki, amíg lehet, stb. De hát ezzel csak gyorsítjuk a folyamatokat. Tehát, hogyha valaki fiatal, és ez most így kifejezetten a fiataloknak szóló mondat lesz, nem szabad elhinni azt a hülyeséget, hogy egyszer élünk és élj a mának, mert én így éltem fiatalon, 2 végén égettem a gyertyát, csak az aznapnak értem, ha jött pénz, aznap elszórtam az egészet, és ennek iszonyatosan súlyos ára volt így utólag visszanézve, mindent másképp csinálnék. Tehát úgy kell élni, de van ez a teljes mondás úgy hangzik, hogy élj úgy, mintha nem lenne holnap, de tanulj úgy, mintha örökké élnél, tehát ez nagyon mást jelent. Szóval igenis kell tervezni a jövőt, és tenni is kell azért, hogy egyáltalán eljöjjön az a jövő, és hogy az a jövő milyen lesz, azt pedig mi alakítjuk. Tehát ezek mind közhelyek, de ez fontos, hogy újra és újra hangsúlyozzuk, és igazából ez végülis az én korosztályomra, meg a nálam idősebbekre is vonatkozik. Tehát nagyon röviden mindenki tegye meg, amit tud azért, hogy eljöjjön a változás, mert igenis a nagy változásokat mindig a kis emberek hozzák el, csak meg kell szülessen az a kritikus tömeg, hogy elindítsa a változást. Úgyhogy mindenki tegye meg a maga szintjén, a maga eszközeivel, a maga tudásához mérten azt, amit csak tud. Van egy tök egyszerű példám erre, ne azért gyűjtsed a szelektív hulladékot, mert azt gondolod, hogy azt tényleg újrahasznosítják, hanem csak azért, mert az helyes. Ez a gondolat nem tőlem származik, de nagyon szeretem. Úgyhogy egyszerűen szerintem a nap végén, ha úgy érzed, hogy minden döntést, amit hoztál, az helyes volt, és nincs lelkiismeret furdalásod, akkor az már egy baromi nagy lépés volt abba az irányba, hogy mondjuk úgy, hogy megmeneküljünk. Na, sziasztok!